Jótékonysági gálaműsort szervezett a Bolyai János Katolikus Általános Iskola december 11-én, melynek bevételéből az iskola tanulójának, Kapus Krisztiánnak szeretnének segíteni, aki súlyos betegséggel küzd. A tanintézmény több módon is próbálja támogatni a családot, amióta kiderült Krisztián betegsége. Zsúfolásig megtelt a Rákóczi Várszínház terme december 11-én a Bolyai János Katolikus Általános Iskola által szervezett jótékonysági gálaműsor alkalmából, melynek bevételét az iskola tanulójának Kapus Krisztián családjának ajánlják fel, hogy ezzel is segítsék a súlyos betegséggel küzdő kisfiú gyógyulási folyamatát. Az este folyamán felléptek az oktatási intézmény diákjai, valamint a Miskolci Egyetem Bartók Béla Zeneművészeti Intézetének hallgatói is. Az eseményt Nyíri Tibor polgármester nyitotta meg, aki kiemelte, hogy példaértékű az az összefogás és szeretet, amivel az iskola segíti Krisztiánt és családját. Én örömömet fejezem ki mindenféleképpen, az én karácsonyfám alatt nem csak a unokáim, családom öröme lesz jelen, hanem ez az érzés, hogy egy olyan városban élek, ahol összefognak a gazdaságban szereplő szakemberek, és összefognak azok az emberek, akik itt élnek. Gasperné Téman Edina, az intézmény igazgatója kiemelte, hogy az iskola igyekszik minden segítséget megadni a családnak, amióta Krisztián betegsége kiderült. A lelki segítségen túl anyagilag is szerették volna támogatni a családot, ezért csatlakoztak a kupakgyűjtési akcióhoz, melynek során egy tonna kupakot gyűjtöttek össze a tanulók, a pedagógusok és a szülők összefogásával. Ezen felül Szent Erzsébet napján jótékonysági vásárt rendeztek a katolikus templomban. A legnagyobb szabású rendezvény pedig ennek a jótékonysági gálaműsornak a megszervezése volt. Ezen az estén 450-en voltunk a színházteremben. Vendégek, támogatók, szülők, adományozók, és úgy gondolom, hogy sokféle titulus fel tudnék sorolni. Úgy éreztem, hogy kézzelfogható a szeretet, a segítségnyújtás, az önzetlen támogatás, és mi itt erre próbáljuk nevelni a gyerekeket, hogy meglássák azt, hogyha valaki szükséget szenved, és ha nem is anyagiakban, hanem erkölcsileg, mint jó keresztény emberek tudjanak segíteni, és akarjanak segíteni a másikon. A jótékonysági rendezvények során közel 600 ezer forintot gyűjtöttek össze, hogy ezzel is segítsék Krisztián gyógyulását. Az összeget az Egri Főegyházmegye támogatásával kiegészítve még karácsony előtt szeretnék eljuttatni a családnak.